Na újra itt vagyunk. Így van, Klub ez DJ. a Dubhouse Klub DJ Szabival és velem Ricky Vannal. Így van. Premier, megint premier, Szabi? Premier plán. Egy napra ennyi premier? Annyi. Na nem sokára akkor jön a Hordio erdő közös remixünk a több fejjel. Köszönöm. Ricky Vannal és DJ Szabival, Hordioval, meg Így mit van. tudom én. Erdő. Nagyon örülünk neki, hogy ennyi számot kértek tőlünk. Igen, és ezt is így megy az egész én életem a csatornám. Amit tudunk, amit belefér a videónkban, mindet lejátszunk. Minden, az biztos. Már Red Hot Chili Peppers kér a Dimo, ez meglepő. jófajta dinó. Ez meglepő, Red Hot Chili Peppers. Az. Lejátszok, mert rahatja az a szám, de meglepő. Én valami Diumdisumra gondoltam. Jó, jó van, rendben van. Minden zenét lejátszunk. Fog jönni a Várják meg a pálinkadal, Fragma, Pálinkadal, de azelőtt mindezek előtt a mi közös remixünk fog jönni. Na, most jön Most lassan. játsszuk is, rendben, nem jó? Utána vesézzük azt egy kicsit. Jó, van, rendben van. Tehát, Holdviola, DJ Szabi, És Ricky van. Erdő. Erdő.